Na jó estét! Szerbusztok, sziasztok! Csokus palacsintas, jó estét kívánunk! Kívánunk! Majdnem azt mondtam, kínálunk! Mindenkinek! Folytatjuk a játékot, folytatjuk így néha játsza, szó szerint néha játsza, hiszen ugye egy nap most kimaradt, de bátrak vagyunk, viszont 12%-on. Hű, de sokat ugortunk, 4%-ot ugortunk legközelebb, vagy legutóbb. Ezt észre se vettük. Ma sem leszünk olyan hű, de hosszan, hogy másfél óra, mert az az igazság, hogy gyerekek mozgalmas napokat élünk mostanában. Na. És így és annyi fér bele. Úgyhogy játszunk. Igen, néha. Ott vagyunk, London déli részén. Ja, menjünk közbe. Miért nem mehetnénk? Szóval London déli részén vagyunk, ugye az északi a Whitechapel a negyedet pucoltuk ki először. És a következő a hármas szintű, az itt lent, az a déli. Meg nem mondom most, hogy hívják. Annak úgy a felét legutóbb megpucoltuk. Mármint fel is szabadítottuk, elvégeztük azt, amit el kellett végezni, és így tovább mindjárt mutatom is a térképen, ahol éppen mindjárt tekergeged, igen, itt a lejző haja fölött átnézünk, valami mindig ide akar rakni, mindig ide rak minket, pedig így dolgozunk. Szóval, mint látjátok, itt ezt a részt. Ezt a részt pucoltuk ki, és emellettileg ide kellene mennünk. Sajtószabadság, harmas szekvencia. Ez a fő elem erre felé, ami a küldetést viszi tovább. Mhm. Minket meg London City-tak le. De mély. Jó, itt van egy pár összegyűjtögethető, de most minek vigyem oda? Ugye? Minek? Ez itt a nagy kérdés, nem is tudjuk a választ rá. Hát... Oké... Menjünk a préselt üreg irányába aztán. Szerintem pénzünk egyébként van azóta, úgyhogy lehet, hogy több térképet is fel tudunk, vagy ki tudunk nyitni, úgyhogy most azon gondolkodok, hogy lehet, hogy mégiscsak oda. 180-at az... Ezt így nagyon lazán. Ez... Opa! Na. Tömegjelenet teljesítve. Na nyomjuk csak meg szépen. Jó, van egy dobókés, meg 8 darab. Fontocska, azért nem olyan rossz az így 8 fontot talán, nem tudom akkor mennyit ért egy font. Azért ha a mai világból indulok ki, 8 font, nem tudom, 400 forint? Szóval csak úgy. Csak úgy ölünk be, esik így némi. Jó, persze az egy emberi életet nem ér, értem az erkölcsi oldalát a dologra. De hát ezek csúnya rossz fiúk. Nem kellett volna elmennünk, tudom. Na. Nagyon szája, nézünk kincses térképeket. Van 15.000 fontunk. Mint hogy a Cityben sokszor úgyis erre fordulunk. Lássuk a ládákat. Oké, okay. Westminsterben úgyis meg csak sokára fogunk menni, úgyhogy azt meg egyelőre nem.
Azt viszont meg benyomjuk. Strand. Úgy mutatja is. Ott is van rögtön egy ládi. Kegyetlen gyilkosok vagyunk. Az egyben ki is. Na itt. Itt még egyszer. Föl a tetőre. Az valahol itt a tető lesz. Ott velent. Ott az erkélyen. Kettő a 65-ből. Jó, hát... Ez egy ilyen... Hely, itt rengeteg van. Aki ezt kipucolja, az én vagyok. Ez egy ilyen mánia, be kell hallani, lesznek nagyon sok unalmas epizód, ahol azt fogjátok látni, így néha játsza, hogy ládavadászatban vagyunk. Ez egy... Arra sajnos rájöttem, hogy az Open World játékokkal nekem az a bajom, hogy az a baj nálam, hogy szeretem a térképről eltüntetni a dolgokat. Szeretem már az ikonokat. És ezért nagyon sokszor... nagyon sok mindent megcsinálunk. Aha, a Temzét még nem fedtük fel. Figyelj, úgyis harap, nem? De ahogy elnézem... Ahogy elnézem, ezt a kilátópontot sem. Na jó. Most úgy megyünk át... hogy erre megyünk. Megnézzük, milyen itt a helyzet. Hajó, elindult. Héka. Ez a hajó.
elvágtuk. És ennek mi értelme volt? Sipanye. Azt nem tudjuk, de azt látjuk, hogy itt aztán mennek a hajók ezerrel. Oda kell. Tudunk. Nem üt el minket. Oké. Ott van arra felé. Faszi, beleesett. Oké. Harcosok klubja. Jó, a 4-es szint. Azt szerintem még kihagyjuk, hát még nem vagyunk azon a szinten. Ugye a múltkor a 3-asnál sem végeztünk. Na, másszuk csak meg. Na! Hármasokkal milyen gyorsan, és akkor egy kicsit erősebbek jöttek, aztán már is. Oké. Na, szinkronizáljunk. Ott jöttünk el a láda mellett. És nem azért. Viszont itt pont van egy láda. Nem. Azt a halálugrást, hát nehogy már. Úgy, oda, látj. És egy Helix is megvolt, akkor pont így. Ezt ki tudjuk nyitni. Egész ügyesen keresztül lehetett itt futnia. Folyón. Tudsz, mondta valaki, hogy elcsorogjon itt kint a szélén. Most komolyan lehet, de... Jó, úgy is mehetünk, hogy arra megyünk. Nekem jó. Feltűnően üres ez a szakasz.
Ja. Az ő üres. Mert azt a kilátót meg nem meg. Lássunk tisztán. Megpihenünk. Tovább megyünk. Bocsika. Valaki segítséget kiabál. De nem érhetünk mindig mire. Vasútvonalon egyébként tudom, közlekedik vonat, de mi lenne, ha nem csak a miénk közlekedne? Mennyivel menőbb lenne már? Tökre ott van rengeteg vasúton, és nem megy rajta vonat. A hajók mennek a Temzén ezerrel. Ott van egy hajvonat, Ládi. Bocsánat. De vonat sehol. Tehát hajó megy, vonat meg sehol. Megoldottuk, nem oldottuk. No, it's Martin, I promise you. I'll just excuse my I'm not keen to find out what happens next. You magnificent asshole. Thank you. Oh, please, no more. Who's on me, thank you. Na, hogy jön. Húzzanak innen a bubánadba. Bántják itt a másikat, a kisebbet, a gyengébbet. Nagyon szájuk. Na. Kicsit meg... ütögettük őket itten, aztán jól van. Szép nagy. Hopp, ott van egymás mellett két láda, az nekünk most jobb lesz. Menjünk arra. Csak akarunk még ezen a területen ügyködni, sokkal inkább ugye a másik területre szándékozunk átmenni. Zsaronnak nem tetszik, hogy mit csináltunk. Az ott lent van valahol. Meg kell keresnünk, hogy merre lehet lejutni.
Így föl a lejárat. Azt láttuk, hogy ott velen. Jött a zsaru, nem volt kedvem vele még szórakozni pluszba. Na, erre? De mit csinálnak ott? Most csutunk be. Beúszunk a trutyiba. Ez ki túl jól ez a terület. Temze víze most nem azért, de... Elég barnás. Úgy. És ő meg fejest ugrik bele. Ez biztos ő ötlet volt. Nézzünk, menjünk ki. Az elég undorító. Nem szólalt meg a riasztó. Maradjunk annyiben. Hát, hogy nem így akartuk, és egy kicsit most ezt túl bonyolítottuk. Shit!
Na jó. Pedig már kezdtem bízni, egészen jók voltunk, de nem... Azért ezt nem. Nem jött be. Ez tényleg nehéz. Mondom, na milyen menők leszünk, megcsinálunk egy két szinttel erősebb területet. De... Ehhez még kellene fejlődni. Ezt ilyen nyílt... Nagyon könnyen kiszúrta. Az volt, de nagyon könnyen nem mehetett a jól. És már megint innen, föntről. Szerintem teljesítettem azt, hogy a zsaru közben még itten próbálkozik velem. Az már zsaru problémája. Na mindegy, akkor elmegyünk most arra. Mondta valaki, hogy jöjjön nekem. Ő jött nekem, már nem azért. Szia! Fátlanul követne. Csak olyan gyorsabb vagyok. Az a baj, hogy ugye nem azon a területen ad vissza, ahol legutoljára jártam. Az úgy logikus lenne. Teljesítjük ezeket a tömegeseményeket. Azokból is lesz valami. Legalábbis. Aha. Beszereztük. Bár pontosan nem láttuk, hogy hol volt, de...
Akkor ismét átvágunk a Temzén. Aha. Ez itt a helyi BKV állomás, mármint vízik BKV állomás. Tudom menni. Szabotálunk hozzá. Így, hogy lapátolják itt a szene. Ki tudsz jönni a vízbe? Ki tudott? De ne a vízbe! És ott miért nem? Na jó. És miért a másik irányba mászol? Na, néha beragad neki is szegényemnek. Csak összegyűjtöttük. Hát nem hagyjuk magunkat. Majd itten... mindenféle, egyik se fog működni, és mindent izélünk, a kedvenc szavunk. Ott. Na itt az autóforgalom, vagy lovaskocsi forgalom. Bocs.
Mondta valaki, hogy gyere nekem. Mászunk, biztos, hogy cetejé lesz. Vagy bent. Vagy bent az állomáson. Tehát miért ne lehetne bejutni egy állomásra? Ups. Ez postázó, vagy bank. Ez mi? Hello. Hello, hölgyem. Ja, itt van. Hová? London, a vasút. Ezért. Központja. Mindenütt. Vonat, vonat, hátán. Jó lenne, ha ezek a vonatok mell is indulnának, hogy járnál. Van. Az de jó lehet ott lakni. Azt az erkét. A sörért. Van öt izé, azt a színpontunk, vagy hogy hívják ezt? Azt ott elkapjuk. Kösz. Azok meg ott verekedjenek csak egymással, a zsaruk. Meg a... Nem kell nekünk mindenbe beleszólni. Néha jobb távol maradni a dolgoktól. Menjünk most arra, hogy legyen egy kis... mozgalom is. Oké. Okay.
a zebra. Kőzebra. Mindjárt megérkezünk. Mindjárt megérkezünk, de itt látom, hogy itt van egy plakát, úgyhogy ezt le is tépem. Átmegyünk Sunyogóba. There's someone playing tricks on me. Jason Bear! Oh, na, erre, erre, erre. Te lányzó. Na. Merre fogsz jönni? Figyel! Erről? Erről. Aha. Így, óvatosan. Akkor ezt megkinyitjuk. Az a tarok közelít. Tényszerű megtisztítani ugye az útvonalat. Gyöngetünk neki. Nothing here for me to find. It's not a good sign.
Hagyj békén az embereim! Gyere csak! Füttyintettünk. Are you a copper? Quiet, please. Quiet, Mr. Backers. Don't follow me! I'm being chased! Na. Gyere szépen velem, no, jobb menjünk ki. You'll be fine, Mr. Backers. But no matter how hard you try to escape, that simply isn't legal. Just try to breathe. Lopás bűncselekmény. Milyen kedvesek vagyunk. Szépen tájékoztatjuk. Csak hogy tudja. Én nem akartam megölni. Nem, túl sokszor megütöttem. Volt testét, nem szúrtam le. Na mindegy. Ez így nem ér. Az ez így nem ér. Jaj, jövök. Kipipálta. Hűséget írt ki. Fussunk már, ha már itt van egy látok. Na jó. Kalambárt két is leszállítottuk. Majd békén. Milyen öcsit kaptunk? Ja, hogy hármat visszahoztunk, oké.
Elmenekülünk. Jó, az eltűnést ezt feladottuk. És mindjárt gondolom a halál közeli állapotra is kapunk majd. Igen, a halál közeli érvény, azaz. Várjál, nem így kell megölni. Rejtett pengével. Akkor nem most fogjuk megölni, azért mondom. Az öltük meg. Képzett csüppontunk van. Ajaj! Nem, mert nem akarok lelépni. Pont, hogy... akarok velük végezni. Az ott ez egy keményebb fickó volt, aki ott nagyon minket akart, de majd mindjárt. Jaj! Meggyógyítottuk magunkat. Aha, az ott négyes szintű a kis kenyóka. Na ide jössz? Kapsz az arcodba. Teljesítve. Jó, hát közben akkor teljesítettük. Akkor itt véle... ügyde nagy területet. Ez nagy területhez volt rendelve. It's
3 templár vadászatért. Pedig most begyűjtöttük az öcsit. Ja, ott a tetején. Az. Ott egy vani. Ott a vonatunk. Fel a szélkakasra, úgy. Na, azt a Temzéhez rendeli. Az meg már a másik terület. Ne fuss el! Ne fuss el! Itt van egy láda. A belső udvarba. Na várjatok, még egy dolog jutott eszembe. Ez nem olyan házikó, mint ahol most futkározunk? És valahol egy szökőkút. Ez egy szökőkút. Ott van. Na, ezt hívják végtelen szerencsének. Pont eszembe jut. Kinézek, és ott van. Már vigyorgunk is. Rendes ember az ajtón közlekedik.
Na, van a cép is tele van. Van itt még egy pár. Milyen színes házikók. Ezt én kell keresnünk. A ládát. Teljesen logikus helyre. Megvettük, vagy nem vettük? Aha, megvan az utol a következő láda. Láttam, hogy ott valami fénylik, oda mentünk. Megvan a zenedoboz. Most már csak az idő miatt nézem, hogy valószínűleg nem fogunk most tovább ügyködni. Segítjük a népet ott, ahol tudjuk. Felszabadítgattunk, meg ládákat gyűjtögetünk, tehát hogy ne bonyolítsuk a dolgokat. Ó, 1500 fontit ér, hogy ezt megoldottuk. Aha, 25x vagy 28x-p. Mondta valaki, hogy oda gyere.
Ott jön szembe, figyelj, csak egy könnyed mozdulat. Ez a mód annyira elegáns. Tudsz tenni menőbbet is. Erre, erre! Fölrakjuk a kis csekot. Menjen dolgozni. És vissza kell vinni a célpontot élve. Kartörés. Szakácincálás. Senkien. Tudom már békén. Nézés a végére. No joy in death, is there? Intruder! She's right there! Oh, I'm in trouble now. You'll be singing a different tune once I'm through with you. Futkározik itt nekem. Leave me be. I'll handle this myself. Oh, hogy hagyla. That don't look good. Hi. Hi. What are you doing? Jó lesz az is. A lényeg, hogy egy kocsiba dobjon be. Leave me be. I'll handle this myself. Te. Someone help.
Ennyire béna nem lehetek. Fennakadtunk. Na gyerünk, hajtás, pajtás. Meg is érkeztünk. Hoppá. Az ott középen, az a terület kimaradt. Már hogy az egy terület? Egyetlen egy. Csak is megszerezzük azt az aranyládit. Hogy állunk egyébként? Kelektár. Nem ezt a részt akarom várni, tehát azt akarom, hogy mi van nálam. Nem sikerült még gyógycit szerezni. Úgyhogy jó lesz óvatosnak lennünk. Megölött a láda ide fönt. Elbújt. Annyira jó azért nem. Fény és árnyék köpeink. Kinyitogattuk a köpönyegeket. Köp. Egy önyeg. Aha, itt voltak azok, ahova nem tudom, hogy hogy jutottunk, mert hogy bent vannak az épületbe. De azokat még nem tudtuk megnézni. Jó, akkor erre. Ezt szeretem, amikor ilyen lazán. És úgy elfut mellette. Ó,
brutál gyilkológépek vagyunk. Ez itt most leszállt mellettünk. Megnézzük. Ezek nagyon ütik egymást. Megnézem közelről. Azt a nagyon megijedek tőle, és elfutok. Na gyere már le ujni. Na gyere! Ez hallotta? Gyere, gyere! Nem mozdulnál meg? Hát jó, hát ha nem, nem. Az... nem is igazán zavartotta magát. Na, azt viszont ide hívjuk, ő négyeske. Az összehozottam.
Vagy ott fönt. Lesöpörjük, és azt az egyet elégetjük? Nem, mindez. Ilyen látványosan. Az osztal nem lehetett volna meggyújtani. Opa! Ja, ott van! Ojjaj! Benéztem, hogy melyik házon van. Szerintem egyébként kiszabadítottam ezt az egy faszitot. Úgy mondom. De hát akkor pukkadjon meg. Ja, ez megint ilyen hosszú. Aha. Szerint 4-es. Oké. Four and 20 blackbirds by dinner pie. Oh.
Ajajaj! Ez kegyetlen volt! Ez kegyetlen volt! Az nem volt szép. Nem volt gyógyszerünk. Belém vágta a húsvárdot. Húsvárdot, csak úgy. Ez fejbe szúrt. Az ez csúnya volt. Az előbb úgy megcsináltuk, hogy nem volt energiánk. Most tele voltunk energiával, és két perc alatt leszurkáltak. Komán kéne vennünk gyerekek ezt. Komolyan kellene vennünk, mert ez így nem lesz jó. De nem lesz ám jó. I'm ready to pull the trigger. No. Azt mondja, maradj egy célpont közelébe. Na, hol az a célpont? Ott meg akar lógni. Na, most hova menekülsz, te kis dög? De még hogy meg akar lógni? Utána! Gyerünk,
Thank you.